Az intim élet minősége 50 felett sem kell, hogy hanyatlásnak induljon. Sőt, a tapasztalat és az önismeret akár gazdagabbá és kielégítőbbé is teheti ezt az életterületet. Mégis sok férfi tapasztalja, hogy az évek múlásával változások történnek a teljesítőképességében, különösen a kitartás terén. Talán te is észrevetted már, hogy nem megy olyan sokáig, mint fiatalabb korodban, vagy egyszerűen szeretnéd még teljesebbé tenni a párod élményét. Mielőtt azonban különféle kétes eredetű tablettákhoz vagy csodaszerekhez nyúlnál, jó, ha tudod, hogy léteznek természetes, egészséges és hatékony módszerek, amelyekkel jelentősen növelheted a kitartásodat az ágyban. Mai videómban olyan technikákat és megközelítéseket mutatok be, amelyekkel gyógyszerek és mellékhatások nélkül érhetsz el valódi javulást. Ezek a módszerek nem csupán a fizikai teljesítményt javítják, hanem az intimitás általános minőségét is, ami hosszú távon mindkét fél számára jóval kielégítőbb élményt eredményez. A korai befejezés vagy a kívánt kitartás hiánya nem egy egyedi probléma. A férfiak többsége tapasztalja élete során, különösen az 50 feletti korosztályban. A jó hír, hogy ez az állapot jellemzően nem igényel gyógyszeres beavatkozást, hanem életmódbeli, mentális és technikai változtatásokkal is hatékonyan kezelhető. Ezekbe az aspektusokba fogunk most részletesen belemerülni. Kezdjük az alapokkal, a fizikai egészséggel és az életmóddal. A szexuális kitartás szorosan összefügg az általános egészségi állapottal, különösen a keringési rendszer működésével. Az erekció és annak fenntartása ugyanis alapvetően a megfelelő véráramlás függvénye. 50 felett különösen fontossá válik, hogy figyelmet fordíts a szív- és érrendszered egészségére. A rendszeres testmozgás, különösen a kardiovaszkuláris edzések, mint a gyaloglás, úszás vagy kerékpározás jelentősen javíthatja a vérkeringést és ezáltal a szexuális teljesítőképességet is. Nem kell maratoni távokon gondolkodni, már napi 30 perces tempós séta is számottevő pozitív hatással lehet. A rendszeres testmozgás nem csak a fizikai állóképességet javítja, hanem a tesztoszteron szintet is növelheti, ami kulcsfontosságú a férfi szexuális egészség szempontjából. Ehhez kapcsolódik a medence alapi izmok erősítése is, amelyek közvetlen szerepet játszanak a szexuális teljesítményben. Ezeket az izmokat használod, amikor vizeletáramlásodat próbálod megállítani. A tudatos medence alapi izomerősítő gyakorlatok, vagy más néven Kegel gyakorlatok rendszeres végzése segíthet a korai magömlés megelőzésében és a jobb irányítás elérésében. A Kegel gyakorlatok elvégzése egyszerű, feszítsd meg a medence alapi izmaidat, mintha megpróbálnád megállítani a vizeletáramlást vagy visszatartani a székletet. Tartsd ezt a feszítést 5 másodpercig, majd lazítsd el az izmokat. Ismételd meg ezt 10-szer, naponta 3-szor. Fokozatosan növelheted a feszítés idejét és az ismétlések számát, ahogy az izmok erősödnek. Az étkezés szintén döntő szerepet játszik a szexuális egészségben. A mediterrán étrend, amely gazdag zöldségekben, gyümölcsökben, teljes kiőrlésű gabonákban, olívaolajban, halban és hüvelyesekben különösen jótékony hatással lehet a szexuális funkcióra. Ezek az ételek támogatják az egészséges vérkeringést és megfelelő tápanyagokat biztosítanak a hormontermeléshez. Különösen figyelj a cinktartalmú ételekre, például osztriga, tökmag, marhahús, csirkemell, amelyek segíthetnek a tesztoszteron szint fenntartásában. A magnéziumban gazdag ételek, spenót, bab, avokádó pedig segíthetik az izmok ellazulását és a stressz csökkentését. Kerüld a túlzott alkoholfogyasztást, mert bár rövid távon csökkentheti a gátlásokat, hosszabb távon negatívan befolyásolja a szexuális teljesítményt és érzékelést. Nem feledkezhetünk meg a megfelelő hidratálás fontosságáról sem. A dehidratáció hatással lehet az erekció minőségére és általános energiaszintedre is. Napi 2 liter folyadék elfogyasztása
elsősorban víz, optimális a legtöbb ember számára. Ezt természetesen az egyéni szükségleteidhez és aktivitási szintethez kell igazítani. Az elegendő és minőségi alvás szintén kulcsfontosságú tényező. Alvás közben regenerálódik a tested, és termelődnek fontos hormonok, beleértve a tesztoszteront is. Az alváshiány közvetlenül befolyásolhatja a libidót és a szexuális teljesítményt. Törekedj arra, hogy minden éjszaka 7-8 óra zavartalan alvást biztosíts magadnak. Az általános egészségi állapot mellett a mentális és érzelmi tényezők is nagyban befolyásolják a szexuális kitartást. A stressz és a szorongás a legnagyobb ellenségei a hosszantartó szexuális élménynek. Amikor feszült vagy, a tested harcolj vagy menekülj üzemmódba kapcsol, ami felgyorsítja a szexuális reakciókat, beleértve a magömlést is. A stresszkezelés ezért központi szerepet játszik a kitartás növelésében. Rendszeres relaxációs technikák, mint a meditáció, mély légzés vagy jóga beépítése a napirendedbe segíthet csökkenteni az általános stressz szintet, és javíthatja a szexuális teljesítményt is. Már napi 10 perc tudatos jelenlét gyakorlás vagy légzőgyakorlat is jelentős változást hozhat. A szexuális szorongás különösen problémás lehet. Ha aggódsz a teljesítményed miatt, az csak növeli a valószínűségét, hogy tényleg hamarabb befejezed, mint szeretnéd. Ez egy önerősítő ciklust hozhat létre. Aggódsz a korai befejezés miatt, ami aztán tényleg korai befejezéshez vezet, ami tovább növeli a jövőbeli aggódást. Ezt a ciklust tudatos jelenléttel, az itt és most megélésével lehet megtörni. Ahelyett, hogy a teljesítményre vagy a partner reakcióira koncentrálnál, figyelj az érzéki tapasztalásokra, az érintésekre, illatokra, hangokra. Ez nem csak csökkenti a szorongást, hanem gazdagabbá is teszi a szexuális élményt mindkét fél számára. Fontos az is, hogy nyíltan kommunikálj a partnereddel. A szexuális problémák sokszor azért súlyosbodnak, mert nem beszélünk róluk. A partner támogatása és megértése kulcsfontosságú a javulásban. Beszéljetek arról, mi okoz örömet, milyen tempó kellemes, és ne félj jelezni, ha úgy érzed, lassítanotok kell. A nyílt kommunikáció javítja az intimitást és a kapcsolat általános minőségét is, ami önmagában is pozitívan hat a szexuális elégedettségre. A szorongással kapcsolatos még egy mentális gát, amiről beszélnünk kell, a teljesítménykényszer. Társadalmunkban erős nyomás nehezedik a férfiakra, hogy hosszú ideig teljesítsenek az ágyban. Ez a fajta nyomás azonban kontraproduktív és csak növeli a feszültséget. A szex nem verseny vagy teljesítménysport, elsősorban a kölcsönös öröm és intimitás kifejezése. E mentális akadályok leküzdése után térjünk át a konkrét technikákra, amelyek segíthetnek a kitartás növelésében. Az egyik leghatékonyabb módszer a megállás-indítás technika. Ennek során a szexuális izgalom közeledtével rövid időre megállsz vagy lelassítod a mozgást, mielőtt elérkeznél a visszafordíthatatlan ponthoz. Amikor úgy érzed, hogy kontrollálni tudod az érzéseidet, folytathatod. Ez a módszer idővel javítja a kontrollképességet és jelentősen növelheti a kitartást. Hasonló elven működik a szorítás technika is. Amikor közel kerülsz a csúcsponthoz, te vagy a partnered a pénisz fejét kell, hogy gyengéden összeszorítsa néhány másodpercig, ami csökkenti az izgalmi szintet. Ezután rövid szünetet tarthattok, majd folytathatjátok. Mindkét technika rendszeres alkalmazással egyre hatékonyabbá válik, ahogy megtanulod felismerni és kontrollálni a tested reakcióit. A légzés technika szintén kulcsfontosságú. A felületes, gyors légzés gyorsítja a szexuális reakciót, míg a mély, lassú légzés segíthet fenntartani a kontrollt. Különösen hatékony a rekeszizom légzés. Lélegezz be mélyen az orrodon keresztül, érezd, ahogy a hasad kitágul, majd lassan fújt ki a levegőt a szádon át.
Ez a fajta tudatos légzés segít szabályozni az izgalmi szintet, és hosszabbá teheti a szexuális aktust. Az előjáték meghosszabbítása és a szexuális stimuláció változatossága szintén növelheti a kitartást. Ha több időt töltesz egyéb szexuális tevékenységekkel az együttlét előtt, az csökkentheti a nyomást és a sürgetést, amit esetleg érzel. Fókuszálj a partnered örömére, és ne tekintsd a behatolást az egyetlen vagy legfontosabb résznek a szexuális együttlétben. Különböző testhelyzetek kipróbálása is segíthet. Egyes pozíciók, ahol kevesebb nyomás nehezedik a péniszre, vagy ahol jobban tudod kontrollálni a mozgást, meghosszabbíthatják az aktust. Például a partnered felül pozíció vagy az oldalfekvés gyakran lehetővé teszi a lassabb, kontrolláltabb mozgást. Érdemes lehet helyi érzéstelenítő krémek vagy sprék használatát is megfontolni. Ezek mérsékelt zsibbadást okoznak, ami csökkentheti az érzékenységet és növelheti a kitartást. Használat előtt mindenképpen olvasd el a termék utasításait és beszélj partnereddel is erről, mivel egyes termékek enyhe érzéstelenítő hatást gyakorolhatnak a partneredre is, ha nem használsz óvszert. A maszturbációs szokások megváltoztatása szintén segíthet. Ha egyedül vagy, gyakorold a megállásindítás vagy szorítás technikákat, hogy jobban megismerd a tested reakcióit. Egyeseknek segíthet, ha néhány órával a szexuális együttlét előtt maszturbálnak, mivel ez csökkentheti a sürgősség érzetét később. Fontos megemlíteni, hogy bizonyos gyógyszerek vagy egészségi problémák is befolyásolhatják a szexuális kitartást. Ha rendszeresen szeded valamilyen gyógyszert és szexuális mellékhatásokat tapasztalsz, beszélj orvosoddal. Egyes vérnyomás csökkentők, antidepresszánsok vagy más gyógyszerek befolyásolhatják a szexuális funkciókat. Soha ne hagyd abba a gyógyszerek szedését konzultáció nélkül, de az orvosod segíthet alternatív gyógyszerek vagy megoldások megtalálásában. Hasonlóképpen bizonyos egészségi állapotok, mint a magas vérnyomás, cukorbetegség vagy hormonális egyensúlyhiány, szintén hatással lehetnek a szexuális működésre. Az alapbetegségek megfelelő kezelése gyakran javítja a szexuális teljesítményt is. Ha a fenti javaslatok ellenére is jelentős problémákat tapasztalsz a kitartással kapcsolatban, érdemes szakemberhez fordulni. Az urológus vagy szexológus segíthet azonosítani az esetleges mögöttes egészségügyi problémákat és személyre szabott megoldásokat javasolhat. Ne feledd, hogy a szexuális teljesítmény javulása nem történik egyik napról a másikra. Türelem és következetesség szükséges ahhoz, hogy lásd a változást. A javasolt életmódbeli változtatások és technikák rendszeres alkalmazása fokozatosan, de biztosan javíthatja a kitartásodat. A rendszeres szexuális aktivitás önmagában is segíthet. Ahogy idősödünk, az izomtónus és a szexuális válaszképesség fenntartásához fontos a rendszeres használat. Minél aktívabb marad a szexuális életed, annál jobb eséllyel tarthatod fenn a funkciókat és a teljesítményt. Nem szabad alábecsülni az érzelmi és romantikus aspektusok fontosságát sem. A szex több, mint fizikai aktus, ez egy komplex érzelmi és intim élmény két ember között. A kapcsolatba fektetett idő és energia, a romantika és az intimitás ápolása mélyítheti a köteléket veled és partnereddel, ami javíthatja a szexuális élményt is. Az is fontos, hogy reális elvárásokat támasz magaddal szemben. A pornófilmek és a média gyakran torz képet fest a normális szexuális teljesítményről. A valóságban a legtöbb férfi számára az átlagos együttlét időtartama körülbelül 5 és 10 perc között van. Természetesen ez nem jelenti azt, hogy ne lehetne ezen javítani, de a kiindulási pont fontos a reális célok kitűzéséhez. Összefoglalva, a szexuális kitartás növelése egy többdimenziós megközelítést igényel, amely magában foglalja a fizikai egészség javítását, a mentális akadályok leküzdését, konkrét technikák elsajátítását és a párkapcsolati dinamika fejlesztését.
A jó hír, hogy 50 felett is jelentős javulást lehet elérni, gyógyszerek vagy drasztikus beavatkozások nélkül. Ráadásul ezek a változtatások nem csupán a szexuális kitartást javítják, hanem az általános életminőséget is. Az egészségesebb étkezés, rendszeres testmozgás, jobb stresszkezelés és mélyebb kapcsolati kommunikáció minden területen pozitív hatással lehet az életedre. Az öregedés nem jelenti a szexuális élet végét vagy minőségének romlását. Sok férfi számol be arról, hogy életük legjobb szexuális élményeit 50, 60 vagy akár 70 felett élik át. A tapasztalat, az önismeret és a megfelelő technikák kombinációja valóban gazdagabbá és kielégítőbbé teheti az intim életedet, mint valaha. Légy türelmes magaddal, fogadd el, hogy a fejlődés fokozatos folyamat, és ne félj segítséget kérni, ha szükséges. A szexuális egészség az általános jólét fontos része, és megérdemli a figyelmet és gondoskodást, mint életed bármely más aspektusa. Ha hasznosnak találtad ezt a videót, kérlek, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornámra, hogy több hasonló, egészséggel és életmóddal kapcsolatos tartalmat kaphass. Ha van tapasztalatod vagy kérdésed a témával kapcsolatban, oszd meg a kommentekben, természetesen a diszkréció határain belül. Köszönöm, hogy velem tartottál.